Aha, nyertem! Ez nem fair, Boko az utalban volt. Ez nem változtatott azon, hogy elveszetted a fogalást, Ben. Gyerünk, beleegyeztél. Ezt tettél, ezért elrendezed a kocsimat egy hétig. Igen, értem. Szóval, most mit csináljunk? Hát, van egy ötletem. Figyelek. Látod, hogy Edward alszik a kocsi színben? Igen. Miért nem megyünk oda köszönni neki? Úgy, ahogy csináltuk, mikor elsőnek ide jöttünk? A számból szedted ki a szavakat. Brilliáns! Az ócskavas ki fog ugrani a fűszekrényéből. Menjünk! Fogd el! Oké. 3-ra. 1, 2... Sistergő tűzszekrény! Te tudtad, hogy itt vagyunk? Persze, Bill kisbajtás, szerinted ázhatóan hagyom magamat, mikor ti ketten itt vagytok? Ben ötlete volt! Nem igaz! Ez... Minek pánikolsz ennyire, Ben? Nem úgy, minthogy én óskavas tehetek bármit is. Ahoy, Edward pajtikám! Van itt bármi probléma? Nem, semmi ilyesmi, Szolti. Ez a 2 épp most indult. Aha! Az 2 igaz lókötő. És mindig lenyűgöz engem, hogyan tudod őket kezelni? Sok év tapasztalatból jön. Rengeteg történeted lehet azokból a korokból, Edward. Biztos annyi, mint nekem. Ó, van is, Szolti. Van rengeteg.